tekintettel arra, hogy vagytok többen újak, és a kiírás szerint is ígértem számotokra, hogy képbe kerüljetek, hogy mi is ez a hely, ahova becsöppentetek, mi is ez az NLS klub, ezért egy picit az elején engedjétek meg, hogy erről beszéljek, ugye egy picit türelmet fogunk kérni azoktól, akik már jártak nálunk és tagjaink, és akkor vágjunk is bele, úgyhogy sok szeretettel köszöntök ma is mindenkit ezen az NLS online workshopon. Az én nevem Demeter Miklós, és én vagyok a házigazdája ennek a online eseménynek és az NLS klubnak is. Én online marketinges vagyok, kivitelezőként, fejlesztőként, és ilyen amatőr módon én is használom az NLS technológiát. Ebből nyilván felcsipegettem némi tudást, úgyhogy ezt a kombót használom ki arra, hogy itt képbe helyezzetek. Általában jól tudom fordítani magyarról magyarra az információt a szakértők és a végfelhasználók között, úgyhogy ebben is fordulhatok hozzám bizalommal. Már is osztok egy képernyőt, és akkor belevágunk ebbe. Nagyjából a program az annyi, hogy körülbelül egy ilyen 10-15 percben igyekszem összefoglalni itt ennek a klubnak a lényegét, készülékekről fogok pár dolgot beszélni, illetve olyan lehetőségekről, amit ki tudtok használni a klubbal kapcsolatban. Elmondom, hogy hogyan lehet majd csatlakozni hozzánk, és aztán utána belevágunk a mai témánkba, és gyakorlatilag a légzőrendszer rejtelmeiről és annak a gyógyításával kapcsolatosan hogyan tudjuk rávenni a szervezetünket, hogy gyógyuljon ezekkel a szuper technológiákkal. Jó, akkor bele is vágunk a programba, és akkor az NLS klubban, hogy hol találjátok, ugye ezt az nlsklub.hu domén alatt találjátok ennek a klubnak a weboldalát, ahol néhány rövid információ áll a rendelkezésetekre, hogy hogyan lehet hozzánk csatlakozni, illetve mi is ez az NLS közösség, tehát hogyha ez a szó elszáll, amit itt hallasz, akkor itt tudsz további információkat találni. De röviden, mi is az NLS klub, és miért jött létre. De valójában olyan egészségtudatos embereket szeretnénk összehozni egy ilyen közösségben, akik az alternatív gyógyászat iránt érdeklődnek, van már esetleg NLS biorezonanciás vagy bioinformációs készülékük, vagy akár Dr. Home készülék család valamelyik tagjával foglalkoznak. Milyen technológiákkal foglalkozunk? Ugye elsőképpen a mágnesterápia, azon belül a elektromágneses impulzusokkal kapcsolatos terápiákat ötvözi, biorezonanciás technológiát, NLS bioinformatikai technológiát és egyéb más technológiát is, mint a fényterápiákat. Ezekről annyit kell tudni, hogy mi a klub területén, vagy a klubnak a felületén olyan oktatási anyagokkal, edukációs tartalmakkal igyekszünk szolgálni, amelyek olyan készülékekre irányulnak, amelyek ezeket a technológiákat használják, és ezek a készülékek ezek arra jók, hogy a szervezetünknek az öngyógyító képességét beindítsák, és saját magunk nagyon rövid idő alatt gyorsabban, hatékonyabban tudjunk felépülni, mert ugye az egészségügynek a zsákutcáiról mindenki tudja, hogy éppen nincsen a toppon a magyar egészségügy, és ezért, hogyha nem veszük sorsunk, vagy a kezünkbe az sorsunk irányítását, akkor más nem fogja. Ki áll ezek mögött, a készülékek és a klub mögött? Gyakorlatilag az nlsbiofilia.hu webáruház, webshop, és ennek a cégcsoportja. Ennek a cégnek az a víziója, hogy mindenhova el tudjon jutni maga ez a technológia minél több emberhez, maga a készülék és azok az információk is, amelyek ezeknek a támogatására szolgálnak. De lássunk is néhány ilyen készüléket, hogy mik is ezek. Az egyik ilyen a Dr. Home készülékcsalád, ami talán onnan lehet ismerős, hogy ez egy magyar fejlesztés, nagyon hasonlít így ránézésre a MLM rendszerekben ez a BMR technológiához hasonló ilyen matracokhoz. Annyi, hogy ez magyar fejlesztésű termék, mágnes terápiának a elektromágneses impulzusok terápiája mellett biorezonanciás technológiával is van felvértezve, ezáltal nem csak a hajszálérhálózatban lévő vérkeringés, serkentés ezáltal okoz a szervezetben újra oxigénnel teli környezetet, és ezáltal tudnak a sejtjeink újra fellélegezni, és le tudják adni a salakanyagokat, hanem emellett még a biorezonanciás technológiának hála, ezekkel a hullám impulzusokkal tudjuk stimulálni a szervezetnek az öngyógyító képességét különböző programok segítségével.
Aztán az NLS technológiáról annyit érdemes tudni, itt ennek a legkisebb készüléke a BioPlus készülék, talán sokatoknak van már ilyen. Ennek a lényeg, hogy minden háztartásban érdemes lenne már egy ilyen készüléket biztosítani, a legjobban árérték arányban elérhető az NLS technológia területén. Itt már a biorezonanciás készülékekben ez egy továbbfejlesztett változat, ami azt jelenti, hogy itt a hullámgenetika, vagy a hullámtechnológia már átcsapott információs technológiában, ami azt jelenti, hogy amit látok kis perifériát, ez nem egy fülhallgató itt a készülék adatgyűjtő egysége mellett, hanem ez egy olyan fejre rakható kiegészítő, amiben lézerdiódák vannak benne, ezek bevilágítanak a hallójáraton belül az agytörzsbe, és itt magát a hullámnak a frekvencia információit fény útján viszi be az agytörzsbe, és a fényelnyelődésből és a visszaverődésen keresztül ezekből állapítja meg magának a szervezetnek azt a képességét, hogy mennyire tudja az öngyógyító folyamataira aktiválni magát a szervezet, és utána ezt tudjuk stimulálni, illetve még képes ez a készülék és az NLS készülék család arra is, hogy itt a látható kis tégelyen keresztül, meg majd a későbbi készülékeknek is vannak ilyen kis tégelyei, ami egy skalársugárzó, ezeken keresztül a készülék akár távolról is képes ilyen gyógyító, stimuláló, impulzus hatásokat elindítani a szervezet részére, ami azt jelenti, hogy a szervezetünket körülvevő úgynevezett morfogenetikus térre is hatással van ez a képesség. A DNS-ek mintegy antennarendszer működnek, ezek veszik a készüléknek az információit, és ennek segítségével tudják kifejteni a hatásukat. Az NLS készülékeknek a családjában vannak nagyobb típusú készülékek, itt az első ilyen az NLS Biophilia Intruder készülék, ami már egy professzionálisabb készülék, sokkal több úgynevezett frekvencia mintázatot, etalont tartalmaz, ezt majd fogjátok hallani később ezeket a kifejezéseket. Erről annyit kell tudnia a frekvencia mintázatokról, hogy egy adott frekvenciának a mintázatai, és a következő ilyen készülék, ami hasonló az Intruderhez, hogy a házi kedvenceink sem maradjanak ilyen fajta stimuláló technológia nélkül, ez a Biophilia Guardian, ahol láthatjátok, hogy akár házi kedvenceinket és lovakat is lehet ebben nyújtani, ez a háromféle program elérhető ebben a készülék fajtában. És a legnagyobb ilyen NLS technológiás készülék, amit előszeretettel használnak természetgyógyászok, orvosok, terapeuták, mind diagnosztizálásra, mind pedig kezelésre, ami az NLS Biophilia Tracker. Ez a készülék az, ami a legtöbb etalonnal rendelkezik, a legtöbb ilyen mintázattal, és a legnagyobb hatótávolsággal, és maga a készüléknek a menürendszer és a legjobban alkalmas arra, hogy akár praktizáljunk vele, és akár otthonunkban, akár valamilyen rendelőben tudjuk a pácienseinket támogatni a saját öngyógyító folyamataikban. És akkor hoztam nektek egy olyan akciós dolgot, amit időnként hozunk nektek. Ez azt jelenti, hogy a legkisebb ilyen NLS bioinformációs készülékünk a BioPlus a shopunkban 449 000 forintért elérhető, és ehhez most egy olyan ajándékot biztosítunk, hogyha szeretnél belevágni ebbe a kalandba, és megismerni mélyebben ezt a fajta technológiát, akkor egy örökös NLS klubtagságot tudunk mellé ajándékba adni a számodra. Mindenképpen regisztrálj először ingyen az NLS klubban, nézz utána a technológiának, itt még részletesebben elmagyarázzuk Bertalannal, hogy hogyan néz ki ez a technológia, mi áll mögötte, hogy jobban átlásd, és utána ilyen módon akár el is tudsz indulni. Azok, akik pedig professzionálisabb készülékekre vágynak, és szeretnék kihasználni azt, hogy nagyobb investícióval ugyan, de egy szakmai készülékbe szeretnének befektetni, akkor számukra pedig olyan lehetőséget biztosítunk, hogy akár maximum 2 hónapig bérelheted is a készülékeket, miután ezt meg tudod vásárolni. Volt olyan ügyfelünk, akinél például a vállalkozóvá válás programjában gyakorlatilag eszköztámogatásként igényelte a támogatási forrást, de amíg megérkezett ennek a kiutalása, addig ő már tudta használni azzal, hogy egy előleget rakott bele egy ilyen kauciót, és ilyen módon el tudott indulni a vállalkozásra, el tudta kezdeni tanulni
a készüléknek a használatát, és amire megérkezett a forrás, addigra már tudta ezt kiaknázni, de akik még arra szeretnék kipróbálni, vagy tesztelni, hogy a saját maguk szervezete hogyan reagál, a hozzátartozók szervezete, ő képes vagy-e megtanulni, akkor nem kell beletenni óriási pénzeszközöket. Ez nálunk érhető el egyedül ez a lehetőség, hogy ilyen formában lehessen ezt igénybe venni. Miért érdemes jelentkezni a klubban? Ahogy említettem már, a regisztráció ingyenes, és különböző tájékoztató kurzusok vannak ezekről a készülékekről és magukról a technológiákról az ingyenes kurzusok között, illetve minden hónap első kedjén, mint ahogy most is, készülünk egy-egy témával, amikor szakértőnk, Bartos Bertalan, akit meg be fogok mutatni, hamarosan ezt a témát boncolgatja, illetve még mélyebbre megyünk, hogy maga az NLS technológia segítségével hogyan lehet rá bukkanni azokra az összefüggésekre, amelyeket sokszor még az orvostudományban jártas, megett orvosok sem tudnak azonnal észrevenni, mert ugye a sok különböző laboreredmények, vizsgálatok tükrében tudnak csak valamit mondani. Egy ilyen az energiafelvétel állapotát felmérő készülékkel viszont lehetőségünk van néhány perces, 10-20 perces célirányos feltérképezéssel olyan összefüggésekre bukkanni, amikre utána tudunk megfelelő kezeléseket indítani, és akár ha orvosi beavatkozást igényel, akkor szakirányba tudjuk irányítani a vizsgált szemét. A klub előfizetéses felületén pedig készülékenként igyekszünk szétbontva alapszintű kurzusokat biztosítani a számotokra, ami azt jelenti, hogy magukat a feltérképezésnek a folyamatait, illetve különböző alap és bonyolultabb állapot felmérésen túl a kezeléseknek a folyamatait is tudjátok megtanulni, és emellett biztosítunk olyan egyéb egészségügyel kapcsolatos kurzusokat, mint a szervezetnek a megismerése, tehát itt nem vagy orvos, természetgyógyász, de az anatómia, az egyéb különböző szervezetben felelhető anyagok, a méreganyagoktól a különböző hormonok keresztül különböző egészségügyi kurzusokat is biztosítunk a számodra. Illetve minden héten kedden tartunk ehhez hasonló workshopokat, ugye itt már szűkebb rétegben az előfizetőink számára, és ezek a korábbi workshopok viszont ugye felvételről visszanézhetőek az előfizetőink számára. Büszkék vagyunk arra a támogató közösségre, akiket összefújt ide a szél. Sokszor a kérdésekre ez a támogató csapat, akik a tagjaink, hamarabb válaszolnak, mint mi szakértőként, illetve adminként ezen a felületen, úgyhogy hálásak vagyunk ennek a csapatnak, hogy ilyen módon segítitek egymásnak a tanulását és a családoknak a gyógyulását. Hogyan regisztrálj ingyen ebbe a klubba? Minden ilyen levélben, amit kiküldtünk a számotokra, ott van ez az oktatás.nlsklub.hu. Ezen a felületen itt alul található egy ilyen kis regisztrációs lehetőség, így kinagyítva látjátok, hogyha új vagy, itt a sign up feliratú kis gombra kell kattintani, és akkor fogtok tudni regisztrálni a felületben, de mondom, minden e-mailben benne van ennek a csatlakozásnak a linkje, bátran megadhatjátok a neveteket, e-mail címet, és egy jelszót ehhez a rendszerhez, és egy fényképet kell feltölteni, egy profilképet, mert nem szeretnénk fantomokkal beszélgetni ebbe a klubban, azt szeretnénk, hogy mindenki láthassa a másiknak az arcát, akivel szóba áll. Utána a rendszer belül, hogyha már belépsz, akkor egy ilyen felülettel fogsz találkozni. Láthatod, hogy még angolul látod a felületet. Most itt ezen a képen nem látszik, de itt már van egy ilyen nyelvváltó gomb alul, ahol itt mutogatom. Itt át lehet majd váltani magyarra, és akkor a következő dián látható, hogy itt vagy erre a gombra kattintva jutsz be ebbe a felületre. És akkor ígérem, már gyors leszek, ezen a felületen belül nagyjából így néz ki belőle a klubnak az irányító pultja. Van bal oldalt egy menüsor, felül egy menüsor, és itt oldalt is vannak linkek. Mit jelentenek ezek? Itt a legelső ilyen menü van bekapcsolva, akkor bal oldalt láthatjátok, ezek a készülékeknek a nevei, a Tracker, az Intruder, a Guardian, és a többi. És ezeken a felületeken lehet különböző, mint egy Facebook csoportban kérdéseket feltenni, akár a készülékekkel kapcsolatban, hol vagyok elakadva, milyen problémákkal indulok neki. Itt látható, hogy 72 poszt és 173 tag van gyakorlatilag ezen a dián. Ez gyakorlatilag már ennek a többszöröse, tehát már több mint 100 poszt van, és körülbelül 300 tagunk van már lassan. És learning a következő ilyen fülemlőt, hogyha ugye magyarra fordítasz, akkor itt már a leckék lesznek, vagy a tanulás, és akkor itt találod azokat az ingyenes kurzusokat,
kurzusokat, amennyiben pedig előfizettél a rendszerre, akkor pedig itt fogod találni az előfizetéses kurzusokat is. Utána van még néhány menüpont, ezekről most nem akarok külön beszélni, annyi, hogy itt a workshopoknak az anyagjait, külön workshopoknak a linkjeit, külön egy ilyen leadboard rendszer, ami azt jelenti, hogy külön díjazzuk azt, hogyha valaki támogatja a hozzászólásokat, és lájkokkal jutalmazzuk, akkor, vagy jutalmazzátok egymást, akkor ő nekik megnyílik egy-egy hallgatói szinten egy-egy plusz oktatási anyag. Aztán van egy ilyen members rész, ami a tagokat jelenti, itt egymást tudjátok megnézni, hogy milyen tagjaink vannak, és fel tudjátok venni egymással a kapcsolatot. Itt pedig a rólunk részek is rövid leírás. Jobb oldalon pedig még annyit szeretnék elmondani nektek, hogy itt található néhány link, ez alatt a kép alatt, hogyha bekerültök, hogy itt lehet különböző dolgokat elérni a klubban. Az egyik az az, hogyha ingyen regisztráltál, de úgy érzed, hogy szeretnél hozzánk előfizetőként csatlakozni, ami egyébként 10 000 forintba kerül havonta, vagy hogyha éves tagdíjat szeretnél nálunk választani, akkor már 2 hónapot adunk ajándékba, akkor 100 000 forintért lehet éves NLS tagságot váltani nálunk, és hogyha pedig úgy döntesz, hogy egy komolyabb készülék mellé számodra ez egy fontos szakmai beruházás, akkor érdemes az örökös tagságot megváltanod, ez 199 000 forintba kerül. Ezen a linken keresztül tudsz eljutni az nlsklub.hu oldalra, és így tudod ezt a klubtagságot megváltani. Az alatta lévő linken pedig Bertalannak, a szakértőnknek a segítségével tudsz igénybe venni hasonló workshopos rendszeren keresztül távoktatást, ami azt jelenti, hogy akár 1 vagy 2 órás intervallumokban tudtok személyesen, hogyha nem lenne elegendő a klubban az oktatási anyag, mert valamilyen speciális területet szeretnél kezelni, azt szeretnéd feltérképezni, és még nem érted az összefüggéseket, vagy éppen még a klubban nem volt ilyen típusú oktatási anyag, akkor vedd igénybe bátran Bertalan segítségét. Ezen a linken az ő naptárjába tudsz időpontot foglalni, úgyhogy egy bankkártya regisztrációval 15 000 forintos óradíjért tudod az oktatást kedvezményesen megváltani. És akkor az alatta lévő linken pedig el tudod érni azt a webshopot, amin belül keresztül pedig a készülékeinket tudod akár megvásárolni, illetve fel tudod velünk venni a kapcsolatot, hogyha szeretnél ilyen bérlésbe, vagy bármilyen kedvezménybe részt venni, illetve magában a klub felületén, illetve a webshop felületén nem csak készülékeket forgalmazunk, hanem a készülékek kapcsán mindig felmerül az, hogy milyen táplálékkiegészítők azok, amik az energetika mellett még segítenek az öngyógyító folyamatainkban, és ebben a webshopban olyan prémium, és ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy drága, hanem azt jelenti, hogy jó minőségű olyan táplálékkiegészítőket forgalmazunk, amik nagyon jól kiegészítik az NLS technológiának a pozitív hatását. És itt még szeretnék elmondani, hogy most egy új dolog, ami elérhetővé vált a számotokra, hogy mivel Bertalan Esztergommal lakik egyébként, most már Budapesten is elérhető az NLS kezelése a 7 szerdai napján. Ez azt jelenti, hogy hamarosan lesz itt még egy link a klubnak a felületén, illetve a webshopban is. Úgy gondolom, hogy szerintem holnapi nap folyamán ez elkészül, és akkor ide lehet majd foglalni szintén egy akciós lehetőség, amikor szeretnéd a saját egészségedet, vagy valamik szerettednek a egészségét felkutatni, ahol vannak ilyen elakadások. Ez is most akciósan gyakorlatilag egy ilyen 2-2,5 órás program. Jelenleg 65 000 forint helyett most 50 000 forintért lesz elérhető, és mindez a Népstadion közelében a Hungária körút 37 szám alatt lesz szerdai naponként elérhető. Akit ez érdekel, jelenleg az majd engem keressen személyesen, és akkor igyekszem segíteni, hogy tudtok ilyen lehetőséggel részt venni. Itt találjátok az én elérhetőségemet, ez az info@nlsklub.hu, Demeter Miklós vagyok, tehát hogyha el akarsz bármiben, keres bátran. És akkor hadd mutassam be nektek a mai este szakértőjét és a klubunk szakértőjét, Bartalics Bertalant. Ő egy természetgyógyász, holisztikus táplálkozási tanácsadó, és nem mellesleg Magyarország, illetve akár azt mondhatnám, hogy egész Európa legismertebb és legnagyobb szakértője az NLS területnek, az NLS bioinformatikai készülékcsaládnak. Ő az, aki szinte mindegyik készülékkel már dolgozott, kitapasztalta őket, ismeri a programjait olyan szinten, hogy a bizonyos készülékeknek a fordításában is részt vett, és több éves feltérképezési és kezelési tapasztalatai állnak rendelkezésre.
őt nyertük meg, hogy a klubunknak a szakértőjévé váljon, és a mai témánk pedig a légzőrendszer öntisztító folyamatai, a légzés, oxigénellátás és a szöveti regeneráció lesz. Úgyhogy én köszöntelek, Bertalan, és át is adom neked a szót.